Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. November Miket ettem második részében. Ma nálam egészen pontosan november 16-a vasárnap van. Általában hétfőn szoktam elkezdeni ezt a részt, de most úgy alakultak a napok és a dátumok, hogy pont így hétvégére esik. Az előző részt egy vendégséggel zártuk, az egy szombati nap volt, ma másnap van vasárnap, és az a helyzet, hogy legelőször is a reggelit berakom ide nektek. Az előző részben ugyan nem vettem föl, de az egyik nap csináltam egy ilyen panettone kóstolós videót, abban maradt egy kis panettone, úgyhogy abból csipegettem a klasszikus panettónéből, mert hogy ma ebédre megyünk megint vendégségbe, és egyébként a tegnapi, azaz az előző részi vendégségből is maradt még papgulyásleves, rántott hús, csirke, rizs, saláták, sütemény, úgyhogy az is itt van, de attól független ma egy ilyen Szilvia nap lesz megtartva anyukáméknál, ugye mind a ketten Szilviák vagyunk. Én az előző részben már voltam nála felköszönteni, de most egy újabb ilyen kis vendégváró ebéd lesz. Anyuék tálakat rendeltek, többféle ilyen húsos tál lesz, anyu készített hozzá köretet, és még lesz azt hiszem almás sütemény, úgyhogy oda fogunk most menni, és ott lesz az ebéd. Ezt már nem akartam belemenni az előző részbe, mert ma már 16-a van, és 14-15-ig szoktam forgatni mindig az első részeket, és mi várható ebben a részben? Hát sok főzés nem lesz, úgyhogy aki ezért kattintott ide, hogy inspirálódjon, az most sok főzést nem fog találni, ugyanis ezt a novembert még így megnyomom, és több videót készítek a héten. Ebből kifolyólag úgy gondoltam, hogy befizetek a teletára, és egy hétig nem lesz gondom arra, hogy főzzek, és közben még 2 legyet is ütök egy csapásra, mert akkor még abból is csinálok egy videót. Szóval most hétfőtől péntekig teletálas ételeket fogok enni, a hétvégén lesz majd csak újabb főzés, de ne szaladjunk ennyire előre. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebben a részben is. Egy nagyon finom zöldséglevessel várt minket anyu, amiben volt brokkoli, karfiol répa és pirított grízkocka. Itt vannak a tálak, felsorolni is nehéz lenne, hogy mik voltak rajta, anya készített hozzá köretet, volt hozzá még savanyúság, úgyhogy ebből csipegettem. Én megkóstoltam a rántott karfiolt, a rántott sajtot, az aszalt szilvával töltött csirke mellett és a barackkal töltöttet, steak krumplit tettem hozzá és savanyúságot, és volt még almás süti is. Marcinak készítettem az előző napi vendégségből megmaradt húsból girosztálat, 1000 szigetöntettel, de még itt volt a rengeteg vendégségről megmaradt kaja, úgyhogy azokat fogyasztottuk, a salátákat, a rántott húsokat és a köreteket. Én vacsorára rántott karfiolt tettem, kukoricasalátával, rizssel és cacikivel. Jó reggelt, sziasztok! A gyerekek iskolában, én pedig reggelizek egy ilyen airfryerös, dupla csirkemásonkás, margarinos, kápja-paprikás, hagymás meleg szendvics sajttal az airfryerből, tea, és még megy rá egy kis kence. Jövök vissza az ebéddel, a héten jár a teletár, úgyhogy azokat megmutatom nektek itt ebben a részben minden nap, de hosszabb kóstolást egy külön videóban láthattok majd. Sziasztok, itt a Miket ettemben. Megjött a teletárrendelés már nagyon-nagyon korán, ugye a héten teletálas ételek vannak. Melegítem ezt a finom kis egyszerű leves tésztával, és lesz majd még borsófőzelék és roston csirkemell csíkok, egyébként közben egész délelőtt és délután is videót vágok, meg forgatok is, ez a hét így fog eltelni. Tegnap rengeteg rántott hús maradt, konkrétan 5 egész rántott hús, úgyhogy megy a fagyasztóba. Ja, mert hogy itt van a teletálas, és akkor most inkább azt eszem. Úgyhogy jövök vissza, majd mutatom, hogy mi a mai ebéd. Szóval a mai ebédem első része a leves, házi erőleves, csipett tésztával. A második fogás ma rostonsült csirkemell és zöld borsófőzelék szintén a teletáltól.
Még mindig a vendégségből küldött húsokat esszük, Marcinak gyrosz készült megint, nekünk pedig rántott hús, úgyhogy az 5 rántott húsból végül csak 3 fagyasztottam le, mert 2 ettünk, egyet én, egyet párom, és én csak zöldségeket ettem hozzá. Jó reggelt, sziasztok! Reggel beugrottunk a boltba, gyerekeknek barackos fornetti mini hotdog, nekem császárzsömle, beleraktam egy nagy szeles sertéssonkát, paradicsom, paprika, uborka, de nem látszik a kence rétegtől, megy rá a tető, jó kis tea, és ebéd a teletálas, majd jövök visszamutatok. Teletálas ebédem van, nyári zöldségleves, nézzétek meg milyen gazdag, remélem finom is lesz, majd mutatom a másodikat is. A második fogás pedig milánói makaróni reszelt sajttal, gombával és sonkával. Sziasztok! Kicsit hamarabb lett kész a vacsora. Előre dolgoztam most, mert délután témazáróra készülünk, illetve dolgozatra, úgyhogy Lidl lángos tésztából lett pizza. Amit találtam itthon, ajándék felvágott a Lidlből, volt még egy kis gyulai kolbász, sima dánszalámi, minimális sajt, és megmaradt mutti paradicsom szósz, 5 pici lángosból, 5 teljesen, hát ilyen nem ez a nagy 32-es pizza, hanem ilyen 26-os kb. Ugye ez a pacsink. Sziasztok! Hát a mai reggelim olyan kis szegényesnek tűnik, lehet az is másnak. Nekem most ez jutott eszembe. Májkrém, egy kis vöröshagyma, megpirítottam az airfryerbe, és ment rá piros aranytea. Van itthon egyébként paradicsom, más zöldség minden elfogyott, de én ezt most nem kívánom. Úgyhogy most így à la nature eszem mindenféle zöldség nélkül, illetve hát van benne hagyma. Majd jövök vissza a teletálos ebédemmel. Párkonyos burgonya leves, és majd jövök vissza a másodikkal, ami szintén teletálos. Meg is melegítettem a tojásos nokedlit. Na hát mivel nem laktam jól, ezért egy gyors szalámis szendvics. Szóval a szendvics az a második helyet volt, mert azt nem ettem meg, ehetetlen volt, úgyhogy vacsorára már nagyon éhes voltam, 2 hotdogot ettem, roppanós virslivel, pirított hagymával, sajttal és kencékkel. Az Aldiból van ez a mini bagett, amit ki kell sütni, úgyhogy ezt sütöttem reggel az airfryerbe, és került rá egy kis szalámi és zöldségek. A mai ebéd az nem fogamra való, úgyhogy nem fogom megenni, csak kóstolni, de megmutatom nektek, ilyen gombaleves, úgyhogy csak kóstolásra szedtem ki, mutatom, mi lesz az igazi ebédem ma. Szóval a második fogás teletálas sárga borsó főzelék pulykanagetszel, nem tudom még, hogy mennyit eszek belőle is, hogy ízleni fog-e, mert még most veszem fel a kóstolást, de ez jutott mára. Na sziasztok, itt a miket ettem be, meg közben másikat is veszem föl. Mutattam nektek, hogy ez lesz ma az ebéd, hát nem ez lesz ma, mert ez a pulykanugetsz, ez borzasztó rossz ízű. A sárga borsót meg magában nem fogom enni, úgyhogy úgy döntöttem, hogy sütök egy kis halrudat, de az meg nem illik a sárga borsóhoz számomra. Úgyhogy ma az ebéd a teletel helyett halrudacska lesz. Itt van még a gombaleves is, azt se eszek, úgyhogy ma ilyen mencsvár lesz a fagyasztóból. Párom megette a gombalevest, én pedig ettem a halrudat salátával és majonézzel. És akkor egy kis délutáni nasi. Gyerekeknek gyrosz, mi pedig hoztunk egy-egy hamburgert magunknak. Az enyémhez egyébként most nem kértem sült krumplit, mert azt már sose bírom megenni. Nagyon finom, lila hagyma lekváros, rántott hagymakarikás, mozzarella sajtos, marhahús pogácsával és nagyon finom szósszal, úgyhogy ez volt aznap a vacsorám.
Jó reggelt, sziasztok! A mai reggeli ez a kisütős mini aldis bagett, ezt megfeleztem, került rá dánszalámi, volt még egy lapkasajt, margarin, uborka és kápia paprika, egy pici tea, és jövök vissza az ebéddel, ami ismételten teletálas lesz. A mai ebéd pedig vegyes gyümölcsleves, ezt most nem egyedül fogom enni, csak a felét eszem meg. Remélem finom lesz, van benne egy csomó gyümölcs, szilva, megy, barack, alma. Ez a levesem, és majd jövök vissza a másodikkal. Nagyon-nagyon szeretem a túrót, a tésztát és a szalonnát is, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez milyen lesz. Aha, kicsit oda ragadt, majd ezt mindjárt átrakom. Megmelegítem. Voltunk bevásárolni a Lidl-be, összesen elköltöttünk valami 27 000 forintot, de nem lesz róla videó, és voltunk a Hentesnél, 10.050 forintot hagytunk, majd azt lehet megmutatom nektek, de egyébként kolbászt vettünk, sertéshúst, csirkecombot, házi savanyúságot, szalonnákat, szerintem ennyit. A Lidl-be pedig minden finomságot, például antipasztit is vettünk, úgyhogy ma este kolbászparti lesz. Csinálok egy kis paradicsomsalátát, paradicsom, hagyma, só, bors, erre megy rá a balzsamecet, egy kis zöld fűszer, egy kis cukros víz, és a végén megy majd még bele egy kis ecet, ízlés szerint, ezt jól összekeverem, és berakom a hűtőbe fogyasztás előtt 1-2 órával, hogy felvegye az ízeket. Végül nagyon későn értünk haza, így csak a hentes árut tudom nektek megmutatni, 2 szalonna és kolbász, ebből vágtam fel estére, úgyhogy ezt csipegettük este zöldségekkel, és vettünk egy ilyen antipasztit a Lidl-be, isteni finom volt, aszalt paradicsom, pepperoni, ami volt ilyen fehér sajttal töltve, gomba, és cukkini, úgyhogy nagyon-nagyon ízlett ez az antipaszti. Nagyon régen ettünk, és nagyon finom volt, nem is volt drága, 2000 forint, és bőséges volt. Estéről még a felvágottából volt egy csomó, úgyhogy azt szedtem ki az antipasztis dolgokat, egy kis szalonnát, sajtot, mustárt, kenyeret. Ez volt a reggelim. Szombati ebédünk, ebédre főztem egy kis hamis gulyáslevest, és még az előző napról maradt bazsalikomos paradicsomsaláta, ehhez sütöttem csirkecombot és jázmérist, ez volt a második. Ezt a szalonnát előző nap így nyersen fogyasztottuk, most pedig úgy gondoltam, hogy kisütöm, volt egy ajándék bagett a Lidl-ből, ezt is megsütöttem hozzá 1 darabot, és ebből csipegettünk zöldségek, edelmi sajt, sült szalonna, bagett, kolbász, úgyhogy ismét egy ilyen csipegetős vacsora keletkezett ezen a napon. Két kis szelet bagett, sajt, zöldségek, kolbász, kence, ez volt aznap a vacsorám. Reggeli megint ugyanaz, mint a vacsora, ami megmaradt, csak kisebb adag, sült szalonna, kolbász, sajt, zöldségek, kenyér és ketchup. Vasárnapra pörköltöt készítettem, igaz, hogy előző nap hamis gulyásleves volt, szóval nem illik hozzá, de már nem is volt a levesből, és készült még hozzá tészta, ezt pedig a házi savanyúsággal fogyasztottuk, amit a Hentesnél vettünk, úgyhogy ez volt a vasárnapi ebédünk. Vasárnap sütünk valamit, ezen a héten Gábor a házi pék receptjét választottam, sörkifli, amiben volt sonka és sajt, ezt készítettük, isteni finom és ropogós volt, már aznap bőségesen fogyott belőle, de a következő nap is tudtunk még vinni a suliba belőle, úgyhogy megérte elkészíteni, igaz, hogy kicsit pepecs volt, de nagyon finom lett a végeredmény. Megsültek a kiflik, úgyhogy egyet meg is mutatok nektek, hogy néz ki a belseje. Nagyon nagy sikere volt, úgyhogy délután ebből még jó pár darab el is fogyott, de még jutott másnapra is tudtak vinni a gyerekek a suliba. Estére a fiúk pörköltöt ettek, illetve Vivike is, párom tortillába tekerte, én pedig maradtam az avokádónál, zöldségekkel, pirítóssal, sajttal és szalonnával.
Sziasztok! Bejelentkezek már itt ebben a Miket ettem részben. November utolsó hete van, és a hétre is megvan a koncepció, hogy milyen kaják lesznek. De mielőtt belecsapunk ebbe a hétbe, tegnap délbe pörkölt készült, több mint 1 kiló húsból, és este még a gyerekek azt tettek egy-egy nagy tányérral, és még így is maradt pörkölt, szóval elvileg ma nem kellett főzni, de azért mégis. De ne szaladjunk ennyire előre, nézzük meg, mi volt ma a reggelim. Hát ahogy láthatjátok, egy nagyon finom fokhagymás pirítóssal indítottam, amin olívaolaj volt, és a szombatról megmaradt bazsalikomos paradicsom salátát raktam rá. Szóval ez egy ilyen olasz pirítós kenyérnek mondanám, tudjátok, amire paradicsomot rakunk. Most nem jut eszembe a neve, azért mellé még került egy kis szalanna darab, csak a mihez tartást véget. És akkor itt vagyunk már, hogy dél van. Kész az ebéd, már 9:30-kor kész volt. Marciéknak ma nagyon nem jó kaja lesz, paradicsomos káposzta főzelék valami sertésvagdaltal, és közben a szemembe lógott a hajam, és akkor úgy csináltam, hogy tegnapról még maradt egy kis pörkölt. Marcinak főztem ki tésztát, az a tányérosot, én pedig egy-két kanállal kikapok ebből a pörköltből, és készítettem magamnak egy savanyú krumpli főzeléket, úgyhogy ma én ezt fogok enni. A héten egyébként minden nap fogok csinálni valami mini főzést. Most nincsen teletál, most nincs semmilyen ebédrendelés, annyi, hogy pénteken itthon van a párom, felgyűlt egy csomó szabja, és így most megint ki kellett venni egy napot, akkor csilisbabot fogunk enni, ez biztos. A héten egyik nap lesz még nekem hamburger császárzsömlével, meg amit találok a fagyasztóban, mert hogy dugig van. Közben kiveszem a hűtőből a pörköltöt, amit most berakok a mikróba, és ebből fogok szedni magamnak egy kicsit a főzire. Klasszik főzelék, mint a menzán, jó kis csöpögő szafta. Marcinak maradt még hajön, kóstolunk. Van benne majoranna, krumpli, pöri, babérlevél, ecet, só, cukor, bors, tejföl, rántás, fűszerpaprika. Akkor kóstoljuk is meg. Egyébként azért gondoltam a főzeléket, mert Fürdős Zének az apukája szokott felrakni YouTube-ra videókat, és a legutóbbi részben 5 klasszik magyar főzeléket készített el, és akkor már tudtam, hogy ma nálam is ez lesz. Na, nézzük is meg. Hideg lett, de nagyon-nagyon finom, és laktató is, van benne minden, ami kell, és régen ettem már. De jó. Egyszer amúgy hülyének néztek itt a kommentben, mert írtam, hogy van benne rántás meg tejföl, és hogy nem tudom, mi a habarás meg a rántás közt. A tejföl tudom. Tehát mi ezt úgy szoktuk készíteni, hogy felrakjuk a krumplit főni, pici babérlevéllel és sóba. És addig csinálunk egy vékony paprikás rántást. Amikor a paprikás rántás kihűlt, akkor összekeverjük egy jó nagy pohár tejföllel, majd hőkiegyenlítéssel a krumpli levéből adunk ehhez a cucchoz, ehhez a rántáshoz, meg tejfölös alaphoz, és visszahabarjuk az egészet a főzelékbe, de előtte a főzelékről leöntöttem a felesleges vizet, hogy ne leves állagú legyen, és amikor így felrottyant, akkor ment bele ecet és ízlés szerint cukor. Ezt a receptet, ez Szilumama receptje, és így szoktuk készíteni itt. És nagyon finom, jövök majd vissza az esti vacsiba, nem tudom még mi lesz. De ezt most megmelegítem, mert hideg. Sok avokádó lesz ebben a részben, mert egy zacskóval vettem. Estére is ezt tettem pirítóssal, kolbásszal, sajttal és sok zöldséggel. Sziasztok! Itt a keddi napom. Legelőször is mutatom nektek a reggelimet, ami egy kifli volt mindenféle jóval megtömve. Aztán elindultam a gyógyszertárba, de előtte felhívtam az orvos, mert az egyik videóban mondtam nektek, hogy itt van ez a hólyag a szememben, és este nagyon bedurrant. Nagy nehezen kiírták a felhőbe, mentem a gyógyszertárba, nem volt még rajta, úgyhogy elmentem a postára meg a boltban narancsot venni, aztán visszamentem, megint nem volt rajta, hívni kellett az orvos, és aztán végül rákerült a felhőbe, úgyhogy azzal becsepegtettem a szememet, és ezzel el is telt egy óra. Amikor hazajöttem, még elpakoltam, és felvettem egy másik videóba egy részt, készítettem pizzatésztát, és közben kiraktam egy másik videót, a tagoknak pedig megvágtam a tegnap befejezett hajas vlogot, és itt vagyok, hogy 11:30 és éhes is vagyok, és mencsvár a fagyasztóból. Ide berakom nektek, lesz töltött káposzta, ami már meg volt főzve, úgyhogy tejföllel fogom fogyasztani, illetve előtte lesz a leves, amit mutatok nektek, egy ilyen klasszik paradicsomleves a Lidlből.
Úgyhogy ez van, a nap további részében is videót vágok. Na ennyi, cseppentettem a szemembe, hát nem a legszebb, ez van. Na jól van, megyek, ebédelek, és nem fosom tovább a szót. Én vacsorára Roberto kenyeret ettem, meleg szendvicsként az airfryerben, egy ilyen fokhagymás naturjoghurtos alappal, lilahagymával, kolbásszal, sajttal, uborkával és teával. Jó reggelt, sziasztok! Az én mai reggelim sajtos sonkás croissant az Aldiból. Párom vette, mindenki ezt vitt ma, tea, és igazából szerintem ehhez most semmit nem fogok enni, csak így magába, majd jövök vissza az ebéddel. Elkészült a mai ebédem, egy kis mini tepsis, láthattátok mi minden van benne, 2 krumpli, egy pár szem kolbász, amit hétvégén vettünk szalonna, úgyhogy most lesütve, paradicsom, lilahagyma, sóbors, semmi extra, nagyon egyszerű, ezt fogom enni, lesz hozzá hentestől vásárolt savanyúság, illetve egy kis Coca-Cola. Vacsira megint pirítós kenyér avokádóval, lilahagymával, paradicsommal, sonkával, edámi sajttal, és egy pár szem áfonyát raktam még oda, és kepi, ilyen citromos limonádéval fogyasztottam. Jó reggelt, sziasztok! Mai reggeli szőlőlé, aztán sütöttem császárzsemlét, soha nem vettem még ilyen kisütőst a Lidlbe. Került bele 2 szelet csirkemelsonka, edámi sajt, hagymás mustár, paradicsom, uborka, paprika, és nagyjából ennyi. Elfeleztem, mert így jobban mutat a képen, és jövök vissza az ebéddel, amit a Tesco-ban fogok venni. Na sziasztok! Most értem haza a Jyskből, a Tesco-ból és a Hentesnél voltam. Külön videó nem lesz itt, megmutatom nektek gyorsan, valami 26 000 pár száz forintot fizettem. Legelőször is Vivikének vettem egy fali órát, ez még hiányzott a névnapi ajándékához, 1350 forint a Jyskbe, és elvileg ilyen csendes, elem nincs benne, kisméretű, és ez pont jó lesz a szobájában. Tesco bazsalikom, ami volt, az halálra volt ítélve. Árakat nem fogok mondani, de... És hogy miért a Tesco-ba mentem, mert minden évben ott szoktam megvenni, ha Mikulás csomaghoz a cuccokat. De ha már ott vagyok, nyilván veszek egy-két dolgot. Például Tesco ketchupos chips, egy uborka, Tesco sajtos chips, egy kicsi Cheetos, fülpiszkáló. A mai ebédem pedig Tesco készétel, rengeteg készétel volt, szóval most én nem is tudom, mikor voltam utoljára Tesco-ba, egy fél éve, egy éve. Nagyon-nagyon sok volt, és kiválasztottam a legolcsóbbat, 1200 forint. Ezt fogom ma enni, édes savanyú csirkerizssel, ázsiai étel, úgyhogy majd meg fogjuk kóstolni, de akkor gyorsan megmutatom még miket vettem. A fagyasztott gyümölcsmix is 600 valahány forint volt. Jött haza egy zsepi, reggelre a gyerekeknek ilyen lekváros, ilyen nem tudom mi a neve, sütemény, fékáru, 2 darab, aztán megláttam ezt a tök magot, ami már le van hántolva, egy ilyet vettem. Pizzát fogok sütni, és ahhoz vettem 3 csomag tauris szalámit, ezek ilyen 100 valahány forintok voltak Flupkárdon, úgyhogy 3 jött. Megvettem egy ilyen 600 forintos Tesco főcsonkát, 85% hús van benne. Jött még egy zsepi. Hát barackos fornetti nem volt, de ellenben volt pizzás, 1900 forintért 700 grammos, úgyhogy jött egy ilyen. Igaz, hogy nem lehet bevinni az iskolába ilyen ünneplési dolgokat, hogy mit tudom én, mint az obiba volt, hogy szülinap, névnap, szülök. De Vivike mondta, hogy valamelyik osztálytársa vitt egy csomag ilyen kekszet, és ő is szeretne, úgyhogy ezt arra vettem, 1200 forint volt, tudom hány darab van benne, de 25-en vannak az osztályban, szóval mindenkit meg tud vele kínálni. Ez is ilyen most kitétel, mondom, jó, van Vivike, elviszed, maximum azt mondja az osztályfőnök, nem lehet, akkor meg hazahozod. Fogkrém, még egy Cheetos. Nekem reggelre egy májas, imádom a májas kockát, fornetti. Jött még haza egy fogkrém, és akkor a Hentesnél is voltam. 5500 volt a Hentes. Lehet, hogy kicsit sok lett így hétvégére, mondom, veszek egy kis oldalast. Ez 4400 forint volt, 2 kiló oldalas, 2200 kilója. Hát tudjátok, úgy is összesül, úgyhogy hétvégén most oldalas lesz, mert
sorba vettem így az agyamból, hogy mik voltak mostanában, és ez nem volt. Vettem még egy Mirelit krumplit, mert a Tesco-ba elfelejtettem, és akkor megmutatom nektek még a mikulásos dolgokat. Hát itt vannak a mikulásosak, én ilyenkor azt szoktam, hogy mindenkinek veszem a kedvencét, és akkor el lesz osztva, tehát mindenki kap egy-egy ilyen hosszú csokit, mindenki kap egy-egy buenót, egy-egy Smarties, fiú tojás, lány tojás, fordítva, egy-egy dörmnyimackó, Marcinak egy rágó, Vivikének ez a Bevita Kex, és anya is vett magának egyet, azt félre is rakom. Mindenki kap egy Mikulást, nem, az én rágom volt. Ez a Marci, a Huba Buba, igen. És kapnak még, ezt is magamnak vettem, ezt a kókuszost, egy-egy waffelinit, és akkor úgy lesz majd, hogy egy csokobonszt vettem, ezt meg kibontom, és akkor elosztom a két-két szatyorba, és még egy kókuszos csoki, ez szintén az enyém, úgyhogy ennyi. Ja, és még eszembe jutott egy dolog, tegnap is volt egy csomag, de azt se vettem fel, a Gétről rendeltem magamnak 2 tangát. Ezt a hátizsákot valami 3000 pár száz forint, mert az előzőnek a pántja leszakadt, mind a 2, és egy hete úgy jártam már, komolyan. És már többször vissza lett varva, de már menthetetlen. Ennek meg legalább nem bőr a pántja, hanem ilyen kis pici, és én még mindig ezekhez ragaszkodom. Még rendeltem magamnak 2 pollót, az egyik itt van rajtam, egy ilyen kék színű, meg egy piros, majd látjátok videókból, úgyhogy ennyi, melegítem a kaját és kóstolunk. Itt is van a kajánk, édes és gyümölcsös szósszal, ananász is van benne, meg répa. 3-4 percig kell mikroban melegíteni, 400 g-os. Kalória szempontjából 100 g-ban 190, ez 400 g, tehát nem egy vészes étel. Megmelegítettem így a dobozába, azt írt, hogy így kell megmelegíteni. Itt a rizs, hú, ez nagyon pergős, olyan, mint hogyha meg se lenne főve. Itt pedig a szósz, úgyhogy kóstolunk. Most, hogy le van tudva a porszívózás, akkor kóstoljuk is meg. Én már közben megkóstoltam a rizst. Amúgy nem fővetlen, csak ilyen vékony szálú. Na és nézzük meg akkor ezt a szószt. Jó kis gazdag répa, minden. Elég jónak tűnik, viszont én fogom, és átöntöm az egészet a rizsre, mert én úgy szeretem, hogy ilyen szaftos legyen. Az íze nem rossz, de én ettől sokkal, de sokkal finomabbat tudok készíteni, viszont mencsvának tökéletes. Ezek a Tesco-s készítelek ilyen 1500 forint körül mozognak, a prémiók pedig 2200, azért annyit már sajnálok kiadni érte. De még az 1500-ban is olyanok voltak, hogy bolonyai, amit minden nap eszek. Úgyhogy azért gondoltam ezt, árba is jó volt, hát édes, az biztos, de finom. Úgyhogy ízlik, örülök, hogy ezt választottam. Azt nem tudom, hogy jól lakok-e vele, de mivel vettem 1 millió csokoládét, ha nem, akkor majd eszek délután egy kis csokit, úgyhogy így már jó. Hogy mennyire laktat? Hát szerintem ez nem lesz laktató, de ki tudja, lehet, csak ránézésre tűnik kevésnek nekem. A zöldségek puhák benne, a csirke se rossz, a szósz az lehetne picit nem ilyen édes, picit savanykásabb, de el fogom fogyasztani. Nasinak megettem ezt az epres bevitát, és nagyon-nagyon finom volt, máskor is veszek majd. Vacsorára a többieknek bundás kifli, illetve kenyér készült, én pedig maradtam a szokásos avokádós pirítósnál, egy kis bazsalikomlevéllel díszítettem, zöldségekkel, edámi sajttal és csirkemelsonkával fogyasztottam. Reggelire sütöttem pizzás fornettit, volt ilyen barackos XXL fornetti, és pakoltam a gyerekeknek málnát, illetve áfonyát, ez pedig az én reggelim. Ezt a Tesco-ba vettem, XXL májas, nagyon-nagyon finom volt, egy kis teával fogyasztottam. Sziasztok, kedves nézőim, itt amiket ettem be. Péntek délelőtt van, és pizzát sütök, mert hogy van egy YouTube videó, amihez ma kell felvennem, vagy ma tudom felvenni ezt a pizzás részt, és estére szoktam készíteni pizzát, de most mivel, hogy már délután itthon lesznek a gyerekek és hangzavar van, így most délelőtt fogok pizzákat sütni estére, amiről majd valószínű láthattok külön videót, vagy már láttátok, de nekünk ma az ebéd, hát most ilyen ebéd lesz. Csilisbab konzerv, mert ugye most a konyha legalább délig itt foglalt lesz. Kóstolás nem lesz, mert hogy párom is itthon van, ketten esszük, az Aldiba vettem, van benne hús is, meg minden, úgyhogy most a főzés elmarad emiatt. Holnapra vettem oldalast, úgyhogy az lesz az ebéd, de csak szép sorban, úgyhogy majd mutatom, hogy miket ettünk ma. A pizzákról sok minden ebbe a videóban nem lesz, mert a külön pizzás videóban már láthattátok, 5 pizza készült, az elkészítésről készült videókat, kóstolást, azt a pizzás videóban láthatjátok.
Mivel csak délelőtt volt alkalmam ezt felvenni, videózni, amikor nincs hangzavar, így ezt most később fogjuk enni ugye vacsorára, úgyhogy térjünk is vissza az ebédhez, ami ez a konzerves bab gulyás volt, vagy bab, mi volt ez, csilis bab. Hát nem dobtunk tőle hátas, de én 2 ilyen kis kanállal szedtem, egy kis kenyérrel, és jól laktam vele, amúgy volt benne bab kukorica, csak elég híg volt, és egy kicsi darált hús. Nem volt rossz, nem lesz a kedvencem, de pont elég volt, és igazából délután nem is voltam már éhes, úgyhogy estére maradt a pizza, amiből, ahogy láthatjátok, túl sokat nem ettem, de elég is volt, és nagyon fincsi volt. Másnap reggel is pizzát ettünk, de le volt merülve a telefonom 0%-ra, úgyhogy nem tudtam felvenni nektek, és itt már készül is az ebéd, ami nem más lesz, mint kömény magleves, lesz hozzá krumplipüré és oldalas, amit 2 napig fogunk enni. Az oldalas már előző nap bepácoltam, hagyma, fokhagyma sült mellette, és jut eszembe, volt még rizs is, mert valaki nem eszi a krumplit, és ennyi volt igazából az ebéd, még mindig esszük a Hentestől vásárolt savanyúságot, úgyhogy ez volt aznap az ebédünk, ó, de fincsi. Igen, csokoládé is megérezte az illatokat. Ez pedig a délutáni nasi, egy kókuszrúd. Sziasztok! Eljöttünk az autós Mekibe, ide a közelbe, itt van Vivike mögöttem, és akkor egy mekizésbe iktatunk most itt szombat estére. Mennyi az idő, Vivike? 5:30. Úgyhogy szokásosakat rendeltük, majd mutatjuk otthon. Ja nem szoktuk mutatni, mert hogy mi történik, Vivike, hogyha hazamegyünk? Hogy hívják? Elosztjuk, hogy kinek melyik. Igen, tehát olyan éhesek, hogy én már sose tudom lefotózni azt, ami van. Én nekem sajtos McRoyal, Vivikének is, csak neki krumplival, nekem salival, apának szokásos Big Tasty, salival, Marcinak dupla húsos sajtburger, sima sajtburger, krumpli és kóla. Én pedig Sprite-ot kértem, Zero Sprite-ot. Valamit én választottam, a kedvencem a sajtos McRoyal, illetve egy salátát kértem még öntettel. És közben néztük az X-faktort is a tévében. Pénteken sütöttem a pizzát, de vasárnap még volt belőle, úgyhogy azt ettem. Itt pedig az ebéd a tegnapi, mert még maradt egy csomó oldalas krumpli, illetve rizs. Délután egy kis tökmagot ettem videóvágás közben, és este a maradék oldalast Marcinak megcsináltam krumplival, 1000 szigetöntettel és uborkával gyroszként. Én pedig vacsira Roberto kenyeret ettem pirítva, májkrémmel, edámi sajttal, uborkával, paradicsommal és lilahagymával. Ennyi lett volna már ez a rész, remélem tetszett nektek, ha igen, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettitek, még iratkozzatok fel a csatornámra, találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!